Kitiltja meg, hogy elmondjam, mi bántott hazafelé menet. A gyepre éppen lancs sötétség szállott, mint bársony permeteg, s lábom alatt álmatlan forogtak, ütött gyermekként csendesen morogtak a sovány levelek, fürkészve körben guggoltak a bokrok a város peremén, az őszi szél köztük vigyázva botlott, a hűvös televény a lámpák felé lesett gyanakvóan, vadkácsa riadt hápogva a tóban, amerre mentem én. Épp azt gondoltam, rám törhet ki, érti egy táj, oly elhagyott, s imváratlan előbukkant egy férfi, de tovább baktatott. Utána néztem, kifoszthatna engem is védekezni, nincsen semmi kedvem, még nyomorult vagyok. Számon tarthatják, mit telefonoztam, s mikor, miért, kinek, aktába írják, miről álmodoztam, s azt is ki érti meg, és nem sejthetem, mikor lesz elég ok előkotorni azt a kartotékot, mely jogom sérti meg, s az országban a törékeny falvak, anyám ott született, az eleven jog fájáról lehúltak, mint itt a levelek, s a rájuk hág a felnőtt balszerencse, mind megcsörren, hogy nyomorát jelentse, s elporlik, szétpereg, oly nem így képzeltem el a rendet, lelkem nem így honos, nem hittem létet, hogy könnyebben tenkhet, aki alattomos, sem népet, amely rettek, hogyha választ, szemét lesütve fontol, sonda választ, és vidul, ha toroz. Én nem ilyennek képzeltem a rendet, pedig hát engemet sokszor nem is tudtam, hogy miért. Vertek, mint apró gyermeket, kiugrott volna egy jó szóra nyomban. Én tudtam, messze anyám, rokonom van, ezek idegenek. Felnőttem már, szaporodik fogamban az idegen anyag, mint szívemben a halál. De jogom van, és lélek vagy agyag még nem vagyok, és nem oly becses az írhám, hogy érett fővel szótlanul kibírnám, ha nem vagyok szabad. Az én vezérem belsőmből vezérel, emberek nem vadak, elmék vagyunk, szívünk míg vágyat érlel, nem kartoték adat. Jöjj el, szabadság, te szűj nekem rendet, jó szóval oktasd, játszani is engedd, szép, komoly fiadat.